Szia! Ebben a videóban a PopOS 21.10 alá szeretnék pár alapvető alkalmazást telepíteni, amit szoktam a mindennapokban használni, illetve van egy-két beállítás, illetve segédalkalmazás, amit a beállításokhoz kapcsolódóan fogok telepíteni. Elsőként a képernyő alján található dockot szeretném kicsit átállítani, amihez először a beállításokba megyek, ahol a docknak egy külön menüpontja van, és itt először szeretném átállítani, hogy a dock ne jelenjen meg, hogyha egy ablakot tulajdonképpen ráhúzok, vagy hogyha hely kell neki, akkor ne jelenjen meg, illetve a másik, amit át szeretnék állítani, hogy bal oldalon legyen. Nekem inkább kézre esik, hogyha bal oldalt van. Továbbá van még egy-két beállítás, ami ikonként jelenik meg a dockon, ebből szerintem nincs mindegyikre szükségem, például az indítóra, a virtuális asztaloknak a gombjára, mert hogy nem feltétlenül gyakran használom, illetve az alkalmazásoknak a listázására sincs szükségem itt a dockban. Jó, azt hiszem ez így kész is. Úgyhogy mehetünk is tovább. Következőnek a Midnight Commander fogom telepíteni, ami ugyan egy szövegszerkesztőként van feltüntetve, de inkább ez egy fájlkezelő, ami a terminálban fut. Erre később lesz szükségem a mindennapokban is, illetve egy másik segédalkalmazás telepítéséhez fogom felhasználni. Megnézem, hogy működik-e. Nem dobott hibát, tudok navigálni, látom a könyvtárakat, amiket használok, úgyhogy ez így jónak tűnik, úgyhogy szerintem ki is lépek. Oké, a következő a GNOME Tweaks, ami valami miatt nem jön telepítve a disztribúciókkal, nem tudom, hogy miért, igazából elég nagy szükség van rá. Úgyhogy erre is szükség lesz nem sokára. És akkor alapvetően 4 beállítás kell nekem itt az asztalon, ami ilyen visszatérő dolog. Az egyik, hogy szeretném a naptárban a heteket látni, alapértelmezetként nem lehet látni, aztán szeretném látni az időjárást is, illetve valahol itt hiányzik igazából a világóra, ami nem feltétlenül szükséges mindenkinek, de én szeretném látni, illetve a negyedik beállítás, ami nekem itt hiányzik, az tulajdonképpen a hangerőszabályzóhoz kapcsolódó audio kimenet és bemeneti beállítások, ugyanis többféle lehetőség van, amit kicsit körülményes elérni, a beállításokba el kell navigálni, hang, és akkor utána át tudom állítani. Ami például akkor érdekes, hogyha a monitoromon szól valamilyen zene, vagy játék, és szeretném utána átállítani a fülesre, és ez így kicsit macerás, úgyhogy ennek is van egy egyszerűbb módja, úgyhogy ezt is átállítom. Oké. Első körben a legegyszerűbbel fogok indítani, ami az időjárás, ami elég egyszerű. Csak beírom a várost, ahol vagyok, és kiválasztom a listából. Valószínűleg azért van több, mert egy különböző időjárás szolgáltatók vannak. Igazából nekem mindegy, úgyhogy tökéletesen lesz az első találat, ami egy norvég időjárási szolgáltatás, de hát ez nekem bőven megfelel. Rendben. És akkor szerintem már így van. Itt is elérhető már. Oké. Következő akkor legyen a naptárnak a beállítása, hogy a heteket is lássam. És ehhez szükség van az imént telepített GNOME Tweaks segédalkalmazásra. És még Ubuntu-ban ez a naptár, illetve az idő alatt elérhető, némely disztribúcióban ez nem, és csak ezzel a Tweaks-el érhető el. És akkor itt a top bar alatt van a hetek száma, amivel be lehet állítani, hogy a hetek számát lehessen látni a naptárban. És akkor jöjjön végül a világóra, ami
egyes disztribúciókban alapértelmezetként telepítve van, mert ez nem feltétlenül egy világóra, hanem tulajdonképpen a GNOME Clocks, a GNOME-nak az óra alkalmazása, ami föl van telepítve, de itt valamiért nem. Én a Debian csomagot fogom kiválasztani, mert a Flatpak, ami a Pop OS-nak az alapértelmezetje, az elég sok helyet venne igénybe, a Debian csomagot preferálom, amíg elérhető, illetve ha elérhető. Jó, ez elérhető, és amint telepítve van, tulajdonképpen ez a óra dátum rész kiegészül egy világórával. Ez nagyon könnyen én hozzá tudok adni egy újabb várost, hogy lássam, hogy ott mennyi az idő. Budapest, Magyarország. Hozzáadom itt a listában, és ott is megjelenik. Kiváló. És akkor nézzük a negyedik beállítást. Itt az audio kimenetnek a gyors átállítását, ami viszont egy picit bonyolultabb, de nem sokkal, ugyanis ehhez egy GNOME bővítményt kell letölteni. És erre többféle kiegészítő létezik, vagy bővítmény, de én ezt a bővítményt találtam a legmegfelelőbbnek a számomra. Úgyhogy a GitHub-ra el is evezek, és onnan letöltöm a tömörített állományt, amit kicsomagolok, és elrakok a megfelelő helyre. Mindenféle link a leírásban található majd. Jó, letöltöttem, kicsomagolom, és az imént telepített Midnight Commanderrel fogom átmásolni a megfelelő helyre, és a megfelelő hely ez a Local Shell, és ezen belül van a GNOME Shell, és itt kellene, hogy legyen egy könyvtár, de nincsen, úgyhogy ezért F7-tel egy új könyvtárt létrehozok, aminek a neve az Extensions lesz. Így. És ebbe bemásolom az imént letöltött programot, és abból sem mindent, a GitHub-os fájlok nem kellnek, hanem ez a mappa kell. Csak ezt áthelyezem, és a többit igazából ki is törlöm, mert nincs rá szükség. Törlés. Igen, mindet nincs rá szükség egyáltalán. Úgyhogy ennyi, illetve nem teljesen ennyi, mert hogy ettől még nem változott meg itt semmi, és hogyha belépek a bővítményekbe, akkor itt sem látok változást, ezek az alapértelmezett bővítmények, amik jönnek a Linuxos disztribúcióval. Ettől ez még nem vált elérhetővé. És a GNOME Shell-t újra kéne indítani, mert az Alt F2-t használom, és egy R parancsal kéne újraindítanom, és mielőtt ráütnék az Enterre. Előfordul, hogy egy disztribúciónál nem sikerül megváltoztatni a háttérképet, itt ugyan most működik, de néha nem működik, és ebben az esetben is tulajdonképpen pont ezzel a GNOME Shell újraindításával lehet orvosolni ezt a problémát. Úgyhogy megnyom az Alt F2-t, R újraindul, és igazából még itt ugyan nem történt semmi, viszont a bővítmények között most már látom az imént bemásolt alkalmazást, és tudom aktiválni. És amint aktiválom, elérhetővé válnak az audio bemenet és kimenetek listája, amit kicsit így egyszerűbb kezelni, mint a beállításokba elmenni, és ott mindig átállítani arra, amire szükségem van. Úgyhogy ez igazából ennyi. Disztribúciónként változó, hogy milyen programokat tesznek föl. Át szoktam böngészni őket, és el szoktam őket távolítani, úgyhogy most is ezt teszem. Például erre a dokumentum szkennerre biztos, hogy nem lesz szükségem. Úgyhogy eltávolítom, és megnézem, hogy mi az, ami még nem kell. Tipikusan valamilyen Office alkalmazás telepítve szokott lenni, azokat sem szoktam használni.
azokat is eltávolítom, mert nem kell. Ahogy nézem, nincs túl sok olyan dolog, ami nagyon szemet szúrna, és el kéne távolítanom. Az Office csomag itt is itt van, úgyhogy ezeket egyesével gyorsan leszedem. Itt egy kicsit felpörgetjük, hogy haladjunk is. Nem olyan izgalmas. Ez volt az utolsó. Jó, eltűnt a listából, és hát így héten nem is látok többet, úgyhogy ez viszonylag fájdalommentes volt. Ez jó hír. Oké. Szerintem frissíthetjük a rendszert. Mert tovább haladunk. Ezt gyorsan megteszem. Van néhány dolog, ami frissítésre szorul. Úgyhogy ezt gyorsan lepörgetem. Kicsit fel is gyorsítom az eseményeket, hogy átugorjuk ezeket az unalmas részeket. Jöhet egy kávé. Jó. Megnézzük, hogy van-e valami, amit el lehet távolítani, mert nincs szükség. Egyelőre semmi. Még nagyon friss a rendszer, úgyhogy ezzel tulajdonképpen itt végeztem is. Kap egy gyors újraindítást. És onnan folytatom. Folytassuk is. A Midnight Commander haverja a Double Commander, ami szintén egy fájlkezelő, ilyen kétablakos fájlkezelő, grafikus felülettel, elég egyszerű. Szeretem, a célnak megfelel, a Debian csomag elérhető. Nekem megfelel. Jó. Megnyitjuk, hogy elindul, dob-e valami hibát, tudok-e navigálni. Úgy tűnik, hogy minden oké. Nem látok semmi szokatlant, vagy ami problémás lenne, úgyhogy ez itt szerintem rendben van. A következő, ami a GNOME Paxis, későbbiekben majd a virtuális gépek kezelésére fogom használni, úgyhogy itt most csak feltelepítem, és megnézem, hogy elindul-e, hiba nélkül. Itt is a Debian csomagot választom. Kész. Nézzük, hogy elindul-e. Elindul, üdvözlőképernyő. Szupi. Rendben. Ezzel majd később fogok részletesebben foglalkozni. Itt most csak feltelepítettem, úgyhogy ezzel szerintem most meg is vagyok. Oké. Mehetünk a következő alkalmazásra, ami tulajdonképpen egy kliens lesz, a online tárhely szolgáltatást, amit igénybe veszek, annak van egy kliense. Ennek a programnak a használatával szoktam tulajdonképpen biztonsági mentéseket végezni, illetve férjek hozzá a felhőben tárolt fájljaimhoz. Úgyhogy letöltöm, ami egy app image formátum lesz, ami tulajdonképpen magába foglalja
mindazt az nem is erőforrást, hanem olyan szükséges fájlokat, ami kell a futtatásához, nem kell telepíteni emiatt, hanem tulajdonképpen egy hordozható, futhatható fájl lesz, úgyhogy egy tetszőleges könyvtárba elteszem, és annyit kell még tennem, hogy átállítom, hogy futtatható legyen. Itt. Ez is innentől kezdve mehet. Egyedül talán egy hátránya van ennek az App Image-nek, hogy a képernyő, illetve az ablak maga kicsit ilyen idegennek tűnik, ugye sötét témát használok, itt meg van egy fehér ablak, nem annyira illeszkedik bele ebbe az asztali környezetbe. Ugye nem, amiatt, hogy ez ilyen zárt csomag, nem lát semmit tulajdonképpen, de ez nem is annyira fontos nekem, mert azon kívül, hogy jobb felül lesz egy ikon, nagyon nem fogok ebből az alkalmazásból semmit látni. Úgyhogy bejelentkezek, megnézem, hogy sikerül-e, illetve hozzáférek a fájljaimhoz. Sikeresen bejelentkeztem, üdvözlőképernyőre nincs szükségem minden indításnál, úgyhogy ezt a beállítást eltávolítom, átlapozom ezeket a képernyőket, hátra van valami újdonság, de láttam semmi új nincs, ott a képernyő, és jött az ikon. A fájlkezelőben elérem, úgy tűnik, hogy rendben van. Így van. Ez így úgy tűnik, hogy problémamentes volt. Következő, most, hogy megvan a felhőm, így hozzáférek az e-könyvekhez, úgyhogy jöhet tulajdonképpen az e-könyvkezelő, amit használok. Kettő van belőle, az egyik valószínűleg egy Flatpak, a másik meg egy Debianos csomag, így van. Debianos csomag nekem megfelel itt is. Kicsit sürgetve letölt, telepít, illetve megnézzük, hogy elindul-e. Elindul, átállítom, hogy hol vannak az e-könyveim, hogy onnan olvassa, illetve hogyha importálok, akkor oda is mentse. Általános eszközt állítok be. Itt vannak az e-könyvek, szuper, látszódnak, Szilvi könyveit már látom. Nézzük, az enyémek is itt vannak-e. Itt vannak, és úgy tűnik, hogy meg is tudom őket nyitni, úgyhogy ezzel sincs semmilyen gond, úgyhogy be is zárom, és mehetünk a következő alkalmazással. Oké. A következő a VLC, itt is kettő van. Oké, ez egy Flatpak, jó, akkor másik lesz a Debianos. Oké, jöhet. Ezt használom videók lejátszásához alapvetően. Úgyhogy ezt is letöltöm, telepítem. Aztán gyorsan kipróbálom, hogy minden oké vele. Egész gyors volt. Nézzük. Jó, megnyitás. Oké, eddig semmi gond. És akkor nézzünk egy akármilyen videót. Gyorsan keresünk egy videót a felhőben, biztos van valahol. Mondjuk az utazós videóban valószínűleg lesz valami. Hol is van? Itt van. Oké, videó, utazós videók. Jó. Első körben át kell állítanom, hogy ez legyen most már az alapértelmezett program a videók lejátszásához. Ezt gyorsan átállítom. Így alapértelmezett. És akkor nézzük, hogy megnyitja a legszólal le. Megnyitja. Megszólal. Látok tekerni. Ez így szerintem rendben van. Oké. Kész.
Következő. Chromium. Hát ez tulajdonképpen egy másodlagos böngésző, és szinte mindegy melyiket telepítem. Ha van Debian-os, azt szeretném. Flatpak, kiváló. Ebből is csak Flatpak van. Erre igazából nem szeretnék időt elvesztegetni arra, hogy egy Debian-os csomagot keressek, mert mint mondtam, ez egy másodlagos böngésző, meg illetve Google termékek, web alkalmazásokat nyitok meg ebben, úgyhogy ebből igazából nekem jó lesz ez a Flatpak csomag. Illetve még akkor szoktam használni, ha valami miatt a Firefox nem tudja jól megjeleníteni, vagy hibát dob egy oldal használata esetén, de úgyhogy ebből most nem csinálok nagy ügyet. Jó lesz ez a Flatpak-es verzió. Jó. Itt is megnézem, hogy megnyílik-e hiba nélkül. Megnyílik hiba nélkül. Oké, és akkor nézzünk egy oldalt, bármilyen oldalt. Itt valamiért így nagyon tekerek, de mondjuk ha keresek, akkor történik-e valami, nézzük meg. Oké, enter, hát működik. Oké, hát akkor ez ennyi. Jó, és akkor megnézzük tulajdonképpen az elsődleges böngészőmet, ami ugyan telepítve van, de megnézem, hogy ez most mégis milyen verzió van telepítve, Debian-os van telepítve, úgyhogy ezzel sok dolgom nincs. A másik valószínűleg így van, a Flatpak. Ez nekem így megfelel, úgyhogy itt viszont egy-két dolgot át kellene állítanom a Firefoxban, úgyhogy gyorsan meg is nézem, hogy mi újság arra felé. Oké, nézzük. Beállítások. Mik vannak itt? Jó, van nyelv, a mentések helye, ami így első körben érdekes. Úgyhogy egy másodlagos nyelvként hozzáadom a magyart. Jó. És az angolból pedig az amerikai angol maradhat, a többit igazából eltávolítom, nincs rá szükség. Jó. Alkalmaz új indít, így van. Beállítom, hogy ugyanazokat az ablakokat nyissa meg, ahogy bezártam. Aztán mindig kérdezzen rá, hova mentsen. Milyen egyéb beállításokat szoktam még átállítani. Hát ez ezek a beállítások itt... igen, ezekre nincs szükségem, hogy elmentse a felhasználó név jelszót, nem szoktam. Más jelszókezelőt használok. Úgyhogy ne is akarjon kitölteni semmit, nincs erre szükség. Nem kell, hogy mindent megjegyezzen, amit igazából keresek. Nem tudom, hogy ebben a böngészőben volt, vagy valahol máshol, vagy egy kiegészítőben. Be lehetett állítani, hogy ezeket a böngészési előzményeket, meg ilyen dolgokat csak x napig mentse el, ne örökre. Hát ezt most így nem találom. Úgyhogy ezt majd kénytelen leszek alkalmanként manuálisan törölni. Nem kell feltétlenül mindent elküldeni a Firefoxnak. Technikai dolgokat küldhet, de többre nincs szükség. A többi szerintem maradhat. És ennyi. Nem kell. Nem lesz szükségem ilyen egyéb dolgokra.
Hát nem emlékszem ezekre az előzményekre, majd hol láttam. Fura. Na mindegy. Úgyhogy maradunk ennél a beállításnál. Így. Elég lesz a böngészés és letöltési előzmény. Szinkronizáció nem kell. Bővítmények. Hát valami reklám. Szűrőblokkoló. Az jöhet. Oké. Jó, itt fölül az eszköztáron módosítunk egy-két dolgot. Ezeket az üres helyekre nincs igazából szükség. És ezeket a ikonokat is kicsit átrendezem. Ezt szeretném igazából egy menübe áttolni. Nem tudom, régen nem volt ennyire komplikált. Hogy becsúsztassam egy legődölő menübe. Ott van. Ez az. Ott. Jó, ez az. Jó, Puket maradhatott, szoktam használni, és oké, és akkor még mert el nem felejtem, még egy dolog itt a böngészőben a keresést, az alapértelmezett keresőt szeretném átállítani, ami a DuckDuckGo legyen, illetve mi van még itt? Nekem jó, hogyha keresési javaslatokat tesz, ez maradhat alapértelmezettként, viszont hát ilyen, ezekre nekem nincs szükségem. Még véletlenül se akarjam begépelni, meg semmi. Soha nem fogom használni. Úgyhogy igazából ennyi. DuckDuckGo működik, kész. Úgyhogy a Firefox beállításokról egyelőre ennyit. Oké, és a végére hagytam a Spotify-t, amit rendszeresen használok. Tudom, hogy lehet telepíteni a szoftverekből, de ott nincsen Debian csomag, viszont a Spotify honlapján elérhető a leírás, illetve a megfelelő források megvannak, hogy hogyan lehet. Ugye Ubuntu-ból Snapként lehet, a Pop OS-ben nem Snap van, mert ugye az Ubuntu-s, hanem Flatpak van, azt lehetne telepíteni, de megpróbálom minden a Debian-os csomagot elérhetővé tenni, és azt telepíteni. Úgyhogy nyitok is egy terminált, és az itteni parancsokat átmásolom, illetve csak részben. És az első parancs egy körlös utasítás, nekem jelenleg még nincs telepítve, úgyhogy nem tudnám használni, úgyhogy ezt tulajdonképpen egy végettel fogom helyettesíteni. Az a curl-ss az csak annyi, hogy ne adjon visszajelzést, hogy mi történik a háttérben, csak a hibát, valami ilyesmi. A véget is hasonlóan letölt egy fájlt a Home könyvtárba, és utána azt eltárolja, ami valami miatt kicsit ilyen bonyolult lesikeredik, hogy
újból megkapnom a jelszavamat, de nem is ez a legnagyobb probléma, hanem a telepítéssel sokszor találkoztam ilyen furcsa hibákkal. És most ebben a videóban ezeket nem szeretném bemutatni, mert nem ennek a célja, hanem az, hogy mi lett a megoldás, úgyhogy összeollóztam a megfelelő lépéseket. Pont azért, hiszen ez a hogy is volt erről szól, nem arra vagyok kíváncsi, hogy hány cikket olvastam és hány nem volt jó, hanem hogy végül mi lett a megoldás. Úgyhogy erre a hibára még visszatérünk. Lépünk a következő lépésre, hogy eltegyük ezt a forrást, hogy a Debian csomagot tudjuk majd frissíteni, illetve telepíteni, és megpróbálom telepíteni Spotify, de ugye nem sikerült. Itt a megjelölt információra nem sokára szükségem lesz. Némi kutakodás után megtaláltam, hogy milyen parancsra van szükség, illetve a parancson kívül erre a kódra, a szám és betűsorozatra, ami tulajdonképpen ugyanaz volt a fájlban, amit letöltöttünk. Úgyhogy ha ezt igazából meglépem, utána már tudom gond nélkül telepíteni a Debian-os csomagot. Úgyhogy nem feltétlenül, nem azt mondom, hogy túl bonyolult, de nem is volt egyszerű. Aztán itt van a következő probléma, hogy föltelepítettem, de amikor elindítom, hibát dob. Nem indul el. Úgyhogy itt is kutakodnom kellett. Dob egy ilyen szép hibát, és akkor, mint kiderült, van megoldás erre. Egy valamilyen Chrome-os, nem tudom, hogy milyen forrásokat használ ez a Spotify a háttérben, de hogy ez a GPU-s hiba üzenet, amit dob, hogy a GPU-t akarja valamelyet használni, ami ugye itt a virtuális környezetben nincs, nem elérhető, és ezért hibára fut. Úgyhogy némi kutakodás után megtaláltam megfelelő kapcsolót, aminek használatával el lehet indítani normálisan. Úgyhogy ehhez a Spotify parancsikont keresem meg, és a parancsot kiegészítem egy kapcsolóval, amit a Spotify-nak a fórum oldalán találtam meg némi kutakodás után, illetve volt több hasonló fórumbejegyzés is, de azok nem működtek, úgyhogy azokat nem említem, csak ezt, ami nekem működött. Úgyhogy itt, ebben a fájlban egyszerűen hozzáírom ehhez a parancshoz ezt a kötőjel, bármi is legyen ez. Nekem nem jelent semmit, de ez ami működik. Úgyhogy beírom, elmentem, és megnézem, hogy a parancsikon, ami itt van, működik-e. És elindult, nem futott hibára, úgyhogy eddig jó, és így akkor nézzük, hogy be tudok jelentkezni, el tudok indítani egy számot, és meg is szólal, vagy nem. Úgyhogy itt most bejelentkezek, ezt a részt ugorjuk. És keresek egy valamilyen számot, mondjuk ebből a Daily Mix 6-ból mondjuk. Indítsuk el, megszólal. Úgy tűnik megszólal, csak ez egy halk szám, ahogy indul, de igen, szól. Nézzünk mondjuk egy másik számot is. Számváltás is megy, beletekerés is ment, úgyhogy szerintem az így jó. Szuper. Ha valaki kérdezné, hogy Flatpak vagy Snap, attól függ, hogy mi ez. Hát inkább azt mondanám, hogy ezzel a Debian csomaggal nem feltétlenül érdemes vesződni. A disztribúcióban lévő alapértelmezettet egyszerűbb telepíteni, mint ezzel bohóckodni. Most, hogy így megvan igazából, már nem feltétlenül bonyolult telepítenem, de ha valakinek javasolni kéne, akkor nem ezt javasolnám.
Oké, a végére maradt egy kis segédalkalmazás, amit tulajdonképpen még valamikor az elején kellett volna, de akkor nem jutott eszembe, de jobb később, mint soha. Ami igazából a kaffein, ami tulajdonképpen megakadályozza, hogyha nem használom a billentyűzetet vagy egy egeret, akkor ne kapcsoljon ki a képernyő. Úgyhogy ezt fogom gyorsan feldobni, megnézni, hogy elindul-e. Kipróbálni most itt nem fogom, elhiszem, hogy működik. Annyit fogok megnézni, hogy bizonyos disztribúcióknál ugye elindítom ugye ezt a kis ikont, ez a Caffeine Indicator, de hogy amikor elindítom működik, de mondjuk egy újraindítás után nincs ott az ikon, és ezt megnézem, hogy itt hogy viselkedik. Újraindítottam a gépet, és nincs ott. Úgyhogy annyit kell gyorsan megtennem, hogy az indító listába elhelyezem ezt az alkalmazást, hogy amikor belépek, utána indítsa el, nekem mindig elindítanom. Úgyhogy van itt egy ilyen indításkezelő, és ehhez, ugye a Caffeine itt van maga, de maga a jelző, vagy az a kis ikon, amivel tudom aktiválni, meg deaktiválni, ez hiányzik, úgyhogy gyorsan berakom ebbe a listába. Utána úgy indítom a gépet, hogy megnézzem, hogy viselkedik, hogy jó volt, vagy nem volt jó. Úgyhogy nézzük. Újraindítás. És bejelentkezés után itt van. Úgyhogy ez így rendben van. Úgyhogy azt hiszem ebben a részben ennyit akartam. Vannak még alkalmazások, amiket szeretnék telepíteni kódoláshoz, videószerkesztéshez, képszerkesztéshez. Úgyhogy a következő részekben ezeken fogok végigmenni. Egyelőre ennyi. Viszlát!